Mai adásunkban újra a Deszedai tározón horgászunk. Egy előző adásunkban már láthatták, hogy itt került megrendezésre a Szalmó kupa utolsó fordulója. Vendégünk volt a Szalmó mestere Piotr Piskorski, akinek nagyon elnyerte tetszését ez a tó. Ezért úgy döntött, hogy még itt tölt pár napot, úgyhogy alkalmunk volt együtt horgászni, és persze ezt meg is örökítettük önöknek. Tartsanak velünk! Üdvözöljük kedves nézőinket innen a Deseda tóról. Abból az alkalomból vagyunk itt, és hogy egyből feltűnhet, hogy nem ketten vagyunk Bélával, hanem hárman, hogy tegnapi napon itt került megrendezésre a Szalmó kupának az utolsó fordulója, és ebből az apropóból Piotr barátunk is tiszteletét tette a díjátadásra, illetve hozta a speciális fődíjat, a legnagyobb halérjáró fődíjat egy nagyon szép egyedi fából faragott süllőnek a formájában. És ha már itt vagyunk, akkor úgy döntöttünk, hogy maradunk még egy napot, és a mai napot pedig horgászattal fogjuk eltölteni. Egyetlen problémánk van vele, hogy mivel tegnap itt volt a verseny, ezért a víz az, hogy úgy mondjam, tegnap igencsak meg volt terhelve, de azért próbáljunk valami jót kihozni a napból. És akkor megkérdezném Piotr barátunkat, hogy mi volt a benyomása a tegnapi napról, hogy érzi itt magát, hogy tetszik neki a tó, illetve azt elmondom, hogy mindig tanul az ember, és mindig vannak újdonságok, ugyanis mutatott egy csalit, amit ki fogunk próbálni, amit nem is gondoltuk, hogy ezt így meg kéne valósítani, pedig az alapanyag ugye itt volt a kezünkbe, mégpedig a egyrészes wobbler cseburaskával összepárosítva. Mindig lehet látni újdonságot, majd meglátjuk, hogy működik a gyakorlatban. Piotr, mondj kérlek pár szót erről a tóról, a versenyről és a benyomásaidról. Véleményem szerint a verseny nagyon jó volt. Sokan részt vettek, és sok halat sikerült fogni. Ezek közül is a legnagyobb 81 cm-es volt. Szerintem nagyon jó eredmény, nagyon szép süllő. Két ekkora példányt is sikerült kifogni. Igen, két egyforma méretűt, ami kivételes eset. Szerintem ez a tó rendkívül szép és jó horgászhely. Szívesen látnák ilyen halakat és ilyen helyeket az én országomban is. Elsősorban azt tűnt fel, hogy nagyon jól kezelik ezt a tavat. Jól felszerelt és megfelelően védik az orvvadászat ellen. Láttam őröket a vízen és a víz körül is, ami nagyon jó megoldás és jó példát jelenthet mindenkinek. Egész biztos, hogy otthon is elmesélem mindazt, amit itt láttam. Találkoztunk a helyi hatóságok képviselőivel is, ami azt tükrözi, hogy ők felismerték, hogy a sporthorgászat nagyon fontos lehet a helyi közösség számára. Jelentős bevételt jelenthet a helyi költségvetésben. Sajnos a mi országunkban ez annyira nem jellemző. Pedig itt nálunk bevett szokás. Tényleg? Nagyon jó ezt látni, hiszen ez azt jelenti, hogy megértették, hogy a sporthorgászat a helyi közösség előnyeit szolgálja. Ez a te különleges csalid. Kérlek, mutasd be nekünk, hogy mit is feltételez. Ez egy klasszikus Szalmó csali, amely a Minnow névre hallgat, 9 cm-es úszó wobbler. Ehhez hozzákapcsoltam a Cseburaska speciális ólomsúlyt. Ezzel a kombinációval már több süllőt fogtam életemben, és meggyőződésem, hogy itt is jól fog működni. Lehet, hogy ez a csali néha túl nagy a kisebb süllők esetében, de mi természetesen a nagyobbakat keressük. Bízom benne, hogy sok példányt sikerül majd megfogni. Nagyon könnyen működik, nagyon hasonlít azokhoz a csalikhoz, amikor plastikokat használunk. A csali rendkívül szabadon mozog, és amikor az ólomsúly leér a mederfenékre, a csali intenzíven fog mozogni. Azért, mert úszó csaliról van szó, és a bot bármilyen parányi mozgása egy kellemes mozgást idéz elő.
Ennek eredményeképpen a csali rezegni kezd, mint egy apró hal a mederfenéken. És akkor itt elmondanám, hogy azért is próbálunk majd meg a nap folyamán, úgy mondom, nem szokásos csalikat használni, ugyanis, mint mondtam, tegnap volt a verseny, és amúgy is egy igen terhelt víz, jó pergetők járnak ide, és ugye ezt tudjuk, hogy a halak egy idő után kívülről meg tudják nevezni a különböző csalikat. Na most ezért, hogyha megpróbálunk olyan csalikkal horgászni, amiket még nem láttak, ezekkel lehet, hogy jobb eredményt lehet elérni, mint a mindennapos csalikkal, úgyhogy szerintem vágjunk bele, aztán meglátjuk, mi lesz. Nagyon volt, mintha egy megtolós kapás lett volna. Kis harcsa. Azért nem voltam benne biztos, hogy süllő. Mini harcsa. Harcsa. Fish master. Mini harcsa. Nem az a koppanós kapása volt, látszik is. Akarom még meg sem szorítani, olyan kicsi. Hogy hátulról neki szaladt a csalinak, és én nem azt éreztem, hogy koppan, hogy megüti, hanem csak annyit, hogy megkönnyebbül hirtelen a kezembe az egész felszerelés. De hát ez a óvoda kategóriának tekinthető szegénykém. De idei harcsa. Ez idén tavasszal született itt a tóban. Úgyhogy menjél nőjé nagyra. Mit gondolsz, Péter? Mi lesz az? Hát mi lenne? Hal. Szerintem egy szép süllő. Szép, de nem túl méretes. Jól jelzi a botod is. Talán egy kicsit nagyobb. Akár nagyobb, akár kisebb, annyi biztos, hogy jól védekezik. Hát, kóvályog nagyon. Egy kisebb harcsa? Talán ponty, de nem harcsa. Kisebb harcsa. Segíthetek? Nem szükséges. Ez tényleg egy nagyon szép kis harcsa. Igen, tényleg szép és tényleg kicsi. De lehet, hogy a tegnapi versenyen ez lett volna a legnagyobb harcsa. Igen, lehet, sőt, talán még díjat is hozott volna. Any price? Amíg Béla kollégánk partra szállt a 10 óraiért, addig Adriánnak sikerült belakadnia egy busába, amely igencsak megterhelte a süllőknek előkészített felszerelést.
Ezek után a süllőké lett a főszerep. Bélának ugyanis 2 is sikerült elejtenie. Az egyik egy Mans plastikra, a másik pedig egy Salmo zipperre éhezett rá. Felháborodva Béla süllőjén Pjotr is átváltott a Salmo zippere, és az eredmény egy kisebb süllő lett. Megálltunk egy kis ebédszünetre, amit éppen most be is fejeztünk, és közben Péter megmutatta a jövő évi modelleket a 6,5 centis Hornetből. Itt, amik látszanak itt a kezünkben, nagyon szép kidolgozással, nagyon jó minőségben. Én úgy gondolom, hogy éppen megfelelő erősségű testtel vannak elkészítve ahhoz, hogy akár nálunk a harcsára egy egész komoly új salivá váljanak. Pjotr, szerintem ez jobban beválik a harcsák esetében. Te mit gondolsz erről? Azt hiszem, egyetértek veled, hiszen belül csörög. Igen erős zajt kelt a vízben, és emellett ebben is megtalálható az a részsúly. Emiatt kiválóan dobható. Tudsz-e még újdonságokat egyéb tesztelésekről is? Igen, természetesen. Idén teszthorgászaink sok halat fogtak, nagy csukát, nagy sügeret, nagy harcsát ezekkel a termékekkel. Ez a mostani csali a jövő szezon újdonsága, ami azt jelenti, hogy 2016-os termék. Eddig csak kizárólag teszthorgászaink használták, de sok halat fogtak vele. De akkor jó volt az első elgondolás, mert mint mondja, sok nagy harcsát fogtak vele a lengyel kollégák, úgyhogy ezt merem ajánlani, hogy jövőre erre nagyon oda kell figyelni, mert szerintem nagyon a szuper kis wobbler lesz belőle. Illetve ott még látok, azok a horgok, ha jól tudom, ez a Kevin Van Dam által fejlesztett horgok. Igen, Mustad KVD, Kevin Van Dam által fejlesztett 3-as horog. Tehát egy speciális kiképzése van, egy picit befelé hajlik a horognak a hegye, de a kisebb Ratlin Horneten már ez a típusú horog van, és nagyon-nagyon jól fogja a halat egyébként. A 3-as horgok kiválóak, nagyon jó minőségűek, ennél jobbat igazán nem is láttam még. Tényleg ezek a horgok a minőségnek a csúcsán vannak. Oké, Peter, köszönjük. Thank you.
The information. Úgyhogy a kaja után álljunk neki, horgásszunk tovább, mert még csak kéne halat fogni. A törésről, a tankönyvileg törésről lepottyanó csalit kapta el ez a süllőcske. Hát, akárhogy is nézzük, ez még csak a süllőcske. Nem Béla? Kapásod van? Igen. Egy kisebb hal lesz, azt hiszem. Egy apróság. Nagyon apró. Rattling Hornet cseboraskával. Na, ez az, amiről beszéltem. Az amikor a új technika teljesen tud működni egy ilyen vízen, amin már a megszokott csalikat névről ismerik a halak. Egy 4,5 centis úszó csörgős Hornet cseboraska rendszerrel. Kiváló csali, sárga színű és belül csörgőkkel rendelkezik, ami nagy előnyt jelent. Szerintem nagyon jól működik. Nem túl nagy, de szép. Tehát első lépésben engedjük a csalit lesüllyedni a mederfenékre. A zsinór jelzi, amikor leért. Amikor a zsinór meglazul, akkor a csali lent van. Azután a bocs piccének bármilyen apró mozgása egy nagyon kellemes rezgést kelt a csaliban. A csali a cseboraskával együtt a mederfenéken van, de a csali közvetlenül a mederfenék felszíne fölött mozog. A süllő pedig reagálni fog erre a kellemes rezgésre. Egy nagyon hatékony technikáról beszélünk, nagyon egyszerű és nagyon hatékony. Közben meg... Master! Közben meg, tudod. Most, amíg beszélek, ezt meg levette a kezemben. Ugyanaz a méret. Nagyon szép. Kicsi. Azért a jó öreg mász plastikkal is meg lehet fogni. Hát gyere, meg ne szúrjál. Akkor a jövő süllője. Egy pár év múlva jó harcos lesz belőle, de most még nem az. Szép és kicsi. De működik. Igen, ahogy mondja, ugye látjuk, hogy rövid idő alatt hozza a második halat a cseburaska Hornet összeállítás. Piotr 2 sülőt is fogott a Cheburashka Hornet összeállítással, de adásunkat egy Magyarországon sajnos nem kedvelt, invazív hallal fejezzük be, méghozzá egy busával, amelynek fárasztása maradandó élményt jelentett Piotrnak. Azért a felvételeken jól látszik, hogy egy olyan horgászról van szó, aki már nagyon sok nagy halat fárasztott.
Viszonylag finom felszereléssel könnyedén a csónak mellé terelte ezt a halat. A busának a súlya közel 50 kg, és sikerült megszákolni és a csónakba emelni. Lassan véget ér a mai horgásznapunk, hogyha ezt a desedai pecánkat befejezzük. Igazából így a verseny után sokkal többet nem vártunk, de sikerült azért jó néhány sülőt fognunk, igaz nem a legnagyobbakból, és igazából az volt a legnagyobb élmény számunkra, hogy a eddig nem ismert cseburaska-wobbler kombináció is hozott halat, illetve az, hogy most kicsit jobban erőltettük a szalmó zippert, és azzal is sikerült néhány sülőt fogni. Piotr, szeretnénk megköszönni neked, hogy elfogadtad a meghívást, és együtt horgászhattunk. Reméljük, hogy hamarosan újra együtt pecázhatunk majd. Részemről a megtiszteltetés, köszönöm a meghívást, örülök, hogy itt lehettem veletek, és egy csónakból horgászhattunk. Remélem, hogy legközelebb majd a lengyel süllők között teszteljük a szálmócsalikat. Nagyszerű pecán vagyunk túl, sokat tanultam tőletek. Köszönöm a vendéglátást. Megtiszteltetés és öröm volt számomra, hogy itt lehettem. Úgyhogy ezzel szeretnénk búcsúzni, és legközelebb majd tényleg reméljük, hogy Lengyelországba kergetjük az ottani sülőket együtt. Úgyhogy akkor ezzel elköszönünk, és ne felejtjék, horgászat határok nélkül, az Energofish csapatával. Viszlát!